Sziasztok, Gianni vagyok, és ebben a videóban a Heroes and Generalshoz szeretnék néhány hasznos tanácsot adni a csatatérre vonatkozóan. A csatákban ugye a győzelem a cél, ami a térképektől függően megváltozhat. Az Encounteren és a Skirmishen az objektum elfoglalásával és megtartásával az idősáv végére kell érni, az Azaulton pedig támadóként elfoglalni minden fő objektumot, védőként megvédeni az ellenségtől az objektumokat. Mindkét csapat számára adott lehetőség azonban az is, hogyha megöli az összes ellenséges katonát. Ebben az esetben is megnyerik a csatát. Az objektumokat csillagokkal jelölik a csata előtt megjelenő kis térképen, ha piros, akkor támadók vagyunk, ha kék, akkor a védekező. Ha van rá lehetőség, hogy több vonal közül válasszunk, akkor nézzük meg, hogy melyiken vannak olyan katonák, járművek, amit használni tudunk, és melyiken van esetleg több, abba a vonalba érdemes elindulnunk. A capture pontok és az objektumoknak is van egy határvonala, amin belül tartózkodva foglaljuk el azokat, vagy védhetjük meg. Ha nincs ellenség, akkor a mi idősávunk kezd növekedni, minél többen vagyunk bent, annál gyorsabban, ha van ellenség, akkor annak az idősávja növekszik, amelyik csapatból többen vannak a területen. Akkor tartunk ellenőrzés alatt egy területet, ha kék színűvé vált. Ha már elfoglaltunk egy pontot, akkor ne rohanjunk tovább, mert az ellenség is oda tart, hanem próbáljuk meg megvédeni, és szépen lassan előre nyomulni. Ha gyorsan elrohanunk, előfordul, hogy a hátunk mögött már foglalják is vissza a területet, ezért érdemes a fenti ikonokat figyelemmel kísérni, hogy melyiket foglalják éppen, vagy melyiket foglaljuk mi. A capture pontok elfoglalásáért nagyon sok XP-t kapunk, és a kreditünk növekedésére is hatással van, ezért érdemes részt venni benne, amikor csak lehet. Előfordulhat az is, hogy érdemes a terület elfoglalása közben elbújnunk valahol, hogy biztosan miénk legyen a terület, majd aztán nyugodtan mészárolhatjuk az ellenséget. Érdemes egyébként a területeket nem csak egyedül megpróbálni elfoglalni, hanem néhány csapattársat megvárva együtt, ekkor sokkal gyorsabban tudjuk azokat elfoglalni. Ha már van autónk, ne legyünk irigyek, vigyük el a csapattársainkat is magunkkal. Ez nem csak egy kedves gesztus, hanem nekünk is XP-ket ér ezen kívül. Ha nincs járművünk, akkor egyszerűen csak füttyentsünk, ha van járművünk, akkor figyeljünk a fügyszóra, és vigyük el a kollégákat. Lehetőség arra is van, hogy másnak a járművébe spawnoljunk, ezzel kreditet is spórolunk magunknak és járművet is a csapatunknak. Mivel squadokban harcolunk, ezért, hogyha parancsnokok vagyunk, érdemes parancsokat adni, még több XP-ért, ha pedig tagok vagyunk, akkor érdemes végrehajtani a feladatokat, így később mi is parancsnokká válhatunk. A játékban térkép is a rendelkezésünkre áll, amit az M-billentyűvel tudunk előhozni, ezen láthatjuk az egész térképet, rajta az összes támadóvonalat és a különböző objektumokat. Ezen kívül, ha ráközelítünk a jobb egérgombbal, akkor láthatjuk, hogy a környékünkön hol vannak különböző egészségügyi ládák, lőszeres ládák, rakéták, használható járművek, fegyverek a közelünkben, vagy ellenséges járművek. Érdemes használni a tájékozódáshoz is, néha elkeveredhet az ember az erdőben. A csatamezőn, amikor csak lehet, közlekedjünk fedezékben. Próbáljuk kihasználni a járművek takarását, a házfalakat, a bokrokat, próbáljunk elbújni a fák mögé, fáról fára haladni előre, így sokkal nehezebben talál el minket az ellenség. Ha kimegyünk a nyílt térre, akkor az majdnem egy öngyilkossággal is felér. Néha érdemes megállni és kifigyelni, hogy esetleg az ellenség merre van, nem csak rohanni előre a különböző objektumokig. Ha már figyeljük az ellenfelet, érdemes megtanulni az ellenség fegyvereinek a hangját, és azokat, hogyha észrevesszük az erdőben valahol, akkor próbáljunk szép lassan mögéjük osonni, és egy könnyű fejlővéssel hatástalanítani őket. Általában érdemes az ellenfél fegyverét felvenni, megnézni, hogy megfelelő-e a számunkra, és hogyha igen, akkor gyorsan használjuk is ellenük. Ugyanis ilyenkor ezek a fegyverek ingyenesek számunkra, a fegyverből a lőszert használni is teljesen ingyenes. Míg a saját fegyverünk használata sajnos mindig pénzünkbe fog kerülni. A célzás szintén egy nagyon fontos része a játéknak, nem érdemes csak úgy baktába, futtába lövöldözni, a fegyvereink össze-vissza fognak hordani. Álló helyzetben még mindig össze-vissza fog hordani a fegyverünk, hiába célzunk, ha letérdelünk, már sokkal jobb lesz a célzás, lefekve lesz természetesen a legjobb, de a lefekvés az nem mindig ajánlatos, főleg nem egy támadó katonának. Ha futva próbálunk meg lőni, akkor meg egyszerűen képtelenség lesz az ellenfelet pontosan eltalálni.
Ha már elvettük az ellenfelünktől a fegyvert, akkor érdemes abból az összes lőszert kilőni, esetleg ha van rá lehetőség újra tölteni és újra kilőni. Ezzel remekül tudjuk farmolni az XP-ket a fegyverekhez és a különböző ribbonjainkhoz. Viszont ezt ne tegyük meg akkor, hogyha Wart játszunk, kizárólag a Staged módba. A legtöbb XP-nket egyébként arra kapjuk, hogyha az ellenfelet fejbelőjük, tehát hogyha tudjuk, akkor próbáljuk meg őt szép óvatosan hátulról fejbelőni. Próbáljunk segíteni a társainknak avval, hogy spotoljuk a különböző járműveket, amiket mi magunk nem tudunk felrobbantani, így a tankosok és az egyéb tankelhárító játékosok könnyebben fogják ezeket megtalálni. Az APC-k, azaz a csapatszállító teherautók nagyon könnyen el tudják dönteni egy csata kimenetelét. Ezért vigyázzunk rájuk, nem kell egyszerre sokat lehozni belőlük, és amikor csak lehet, próbáljunk meg úgy leállni vele, hogy észrevehetetlenek maradjanak, lehetőség szerint ne használjuk a különböző fegyverzeteiket, ezzel elárulva, hogy hol is van az az autó. Az APC-ket nem elég csak észrevétlenül leparkolni valahová, arra vigyázni is kell. Gyakran próbálja meg majd az ellenség felrobbantani őket. Ha ott maradunk a közelébe, könnyen tudjuk az ellenséget likvidálni, mielőtt felrobbantaná. A csatamezőn nagyon sok ellenséges járművel is fogunk találkozni, amelyeket már elhagytak, és időnként a saját csapattársainkéval is. Ezeket meg lehet próbálni ellopni, és hogyha el tudtuk lopni őket, ha a saját csapatunknak kevés jármű van, akkor érdemes felhasználni, hogyha nem, akkor elvisszük valahová, ahol gyorsan felrobbantjuk. A járművek ellopásáért is, és a felrobbantásukért is jelentős XP mennyiséget fogunk tudni összeszedni. Amivel szintén sűrűn találkozunk majd, azok a különböző aknák, amiket a saját csapattársaink vagy ellenségeink raktak le. A csapattársaink által lerakott aknákat kis halálfejekkel jelölik, az ellenségé fölött nincsen semmi, azokat úgy kell kiszúrni, viszont ha kiszúrtuk őket, hogy hol vannak, akkor egytől egyig robbantsuk fel őket. A saját csapatunkét csak és kizárólag akkor robbantsuk fel, hogyha ettől nem férnek el a járműveink. A fegyvereinket újra tudjuk tölteni, minden objektum mellett található egy lőszeres láda, de nagyon sok járművet felszerelnek lőszeres ládákkal. Érdemes egyébként egészségügyi ládákat szerelni az autókra, mert a pályán sokkal kevesebb található belőlük, mint lőszeres ládákból, és sokkal nehezebb is megtalálni őket. Ha valahol ráleltünk ezekre a ládákra, érdemes megjegyezni, hogy merre vannak, később megmentheti az életünket. Ezek lennének az általános tanácsaim a csatákhoz, mindenkinek jó háborúzást kívánok, köszönöm, hogy megnézted a videót, ha tetszett, lájkold, oszd meg, küldd el a barátaidnak, írj kommentet a videó alá, ha érdekelnek a következő videóim, iratkozz fel a csatornámra.